kell hozzá a bot. Na, sziasztok, itt a Cségó. Köztek amúgy itt vagyok én is. Igen, én Cségózok, Mák az foresztezik. Igen, mert olyan és egy kicsit hangos a játékom. Szétméretik mindenkit a fülembe, én meg csak állok, és állítom a hangot. Hoppá! Bejön elém! Jó, menjünk hátra, menjünk hátra. Nem. Hoppá! Nincsen nevem, igen, most kezdtem el a játékot, nem Steam-es játék. Nincsen nevem beállítva, de a következő részre ezt megoldom. Azt is kiürültem. Ma a következő részben nem Munomad lesz, hanem Jack vagy valami más. Na, átvettem most ezt a gyereket, hogy majd én irányítom őt. De rossz, nem találom el! Ja, nincsen kaja. Na, igen, azért foresztezek most, és már ugye vannak pár dolgaim. Ott van. Bevitte áll a bombát, aha, 2A, egyik észrevet. Na, azért van ilyen késem, mert egy kicsit már játszottam vele. Igen, ez egy olyan, tudtam, hogy ára viszi. Pisztolyt nem állítottam be, viszont A4-en is van. Hoppá, egy headshot. Ott a bomba. Úristen, mennyit tol. Na, ennyit ér a fülhallgató. Hallottam, hogy jön a gyerek. Jó, lehoztam a kört. Megnyertem, és miattam győzőtlen hatást tanítottam a bombát. Ez az. Na, és megmutatom itt az A4-en. Szerintem még egy kört. Mondjuk pisztolyból veszek ezt, szerintem egy desertet. Meg egy Renesből egy flash. Az aztán egy flash, tudod? Hát akkor ezek szerint hosszúra megyünk. What? Épp ez az, hogy röviden. Nem is tudom, nem is mondtam. Ez az röviden. Jönnek itt a buksik. Persze. Jó, ennyi. Jó, bevitték B-re a bombát. Jó, B a bomba. Van itt. Gyors. Már kész egy ilyen most forest. Igen, most ez a kedvenc játékom lesz hirtelen. Jó, megtetszem neki a forest. Igen, jó játék, nagyon. Csak nehéz. Ha nem vagytok izén vega módon, Mögöttem is! Elgyűrültem! Lehet, hogy hülyének néztek, hogy késsel akarom leszúrni a gyereket, de megértem, mert van egy shotgun. Felszedték a bombát szét. Jó, akkor van egy shotin, meg van egy deserten is. Na, akkor következő kör N4-jel, és... nagyon gyors. Márkot majd, hát átviszem neki talán a Cségót is. Talán, de... Nem biztos. Hoppá! Ilyet, teszek egy ilyet. Sőszak! Egyet ki is égettem a helyéről! Na, így kell ezt jól csinálni, és megvettük a bombát. Most akkor én kiégettem a bombást, akkor miért a bomba? Tudtam! Megvan. 2 megvan, W2. Jó, bomba az, védjük a bombát, ezek úgyis itt fognak jönni. Jó, van megint. Jó, én nem fogok tengerpartra építeni. Mondtam volna rá. Hát mondtad. Van molotopom. Jó, vegyük le, mert ő ezt így akarja, hogy ne vegyük. Hoppá! Most csapattás. Aj, vadászni kéne menni. Még Far Cry-ból is van videó már, és terveztem forest videót, de nem jött vissza. Ma szinte nem is foresteztem, csak egyszer foresteztem, nem tudok beszélni. Mindegy, egyszer voltam foresten. Igen, és Dumia előző videóban ugye úgy beszart, mint a... nem mondom meg. Headshot! Na igen, most csak egyszer voltam foresten, akkor is visszaépítettem a házamat, és azért voltam.
Na jó, mégis tegnet tartjuk. Mert aki megnézte az előző részt, abban mutatja, hogy szélsőbolták ma belégették a beszélőtek a mentési helyemet, gyorsan letettek egy fickót, és végőzött végig, és utána felépítettem egy házat, ennyi történt így. Összeszem, konkrétan, ja. Most védjük B, de utoljára menjen, és védjük át, B-lát meg. Tudtam, hogy B, tudtam. Ide is jön, mint úgy kellene. Na Petro, na! Miért nem tudom szétütni a házam? A házadat nem lehet. Mi? Házadat, hogy? Akkor a falat? A falat azt szét tudod, olyan falat, amiben nincs ablak, vagy ajtó, vagy ilyesmi. Ja. Akkor én elmegyek innen, azt elfogadom. Ó, Rambó fegyó! Ott a gyerek egyik én. És miért estem laksz, nem tudom. Kivégezik. Ó, hát szépen kiszedték fejbe. Aha. Jó, egy gyerek készítem, utána kéne mennünk. Viszont... nem biztos, mert kitörgyeni fog a bomba. Mind a kettőjüket kiszedi, ne hülyéskedjünk már. Akkor megyek én, engem csak nem szed ki. Nem, én azért nem vagyok. Remélem. Stop. Ja, azt tudjuk, hogy megtalálta a bombát, hogy tudjuk, hogy hol lesz. Szerintem magadtam valamit fogadunk. Márkit vagy? Aha. Majd Márknak el kell mennie. Azt majd 8-kor visszajön. Nem lesz benne. Hol van ez a gyerek? Már komolyan bogyja. Paciának leállod. Megyek! Ez is headshot. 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 Ó, tudom, hogy kell már vásárolni. Most ez egy folyó? Nem, ez egy tó. Aludjak már Hát le. de miért már fölöshöz? Hova vélet? Hallod, egy bot kéne. Mindig ez? Milyen egy bot? Hát kéne egy bot. De te most nem akkor Forrest-tel játszol? Persze. Már kis csézi. Csak amúgy már... Smoke! Mentünk Smoke egyet. elég. Grenade! Adom grenade! Ja. Tudod, nem alszik a ember. Mi van itt? Jó, van egy detonátor, vagy csodáz? Hitele játék, nem alszik. Fejzé, tó. Tesszük a bombát. Ennyi! Amit letették a bombát, amit itt a velem, amit letették a bombát, egyből felszedtem. Hát Istenem. Aha, jó. Szerintem nézzétek, mit veszek. Veszek egy AVP-t, azt majd tervezem bemódolni. Még nem jutott rá idő. Közép. Olyan maga. És megvan a bombás. Az de pro növő. Márk, Na? olyan jól lövök AVP-vel sniperrel, hogy 4-et egymás után. Na, itt játszik meg az igazi pro, aki így kezdetekben 4-et egymás után elő. Domi, hallottad, mit csináltam? Azt csináltam, hogy a baltámomától is van, fog is. Ja igen, Márk azt tett a baltájába, vagy kb. Hajtva. Hallod, de összes gyereket észleltem ki azért egy kicsit azért. 5-öt. Ja, 5-ös. Igen, Márk tett a baltájára kb. 30 tollat, 30 izét. Már olyan gyors a fegyverek, hogy... olyan. Jó, megint így közé.
Vagy megvan. 2.